Sziasztok, kellemes péntek estét mindenkinek! Ugye ilyen rendkívüli streammel jelentkeznek ma. Múlt héten így elpötyintették, hogy áprilisban 2 hivatalos stream is lesz. Az egyik ugye a szokásos hóvégi, másik pedig egy ilyen kérdezz-felelek, amit most ma tartanak. 3 tartalomkészítőt hívtak meg hozzá, a Golden Feather-től Csibibrit, Richie SH chat, vagy nem is tudom, hogy mondja a nevét, mindegy. Ő inkább YouTube videókat csinál. Illetve az Ashes... Bocsánat, csak tüsztettem. Szóval az Ashes Pathfinders-től szimolgat. Ő is mindenféle játékkal foglalkozik, meg ő Twitch-en is van, illetve YouTube-on is. Briék pedig szintén vannak a Twitch-en is, meg a YouTube-on is. Úgyhogy ők 3 fognak elvileg kérdezgetni. Nem tudom, hogy választották ki őket. Ezredes, hello, szia Totyika! De ők 3 lettek kiválasztva. Úgyhogy most tudom, milyen formátumban fognak, de majd mindjárt meglátjuk úgyis. Reméljük Steven már meggyógyult és lesz ereje beszélni, meg minden hasonló. Ugye múlt héten még elég romaty állapotban volt, és így látványosan romlott az állapota a stream elejétől a végéig. Másfél hétig otthon, na szuper. Na nézzük akkor, mit találtak ki. Ilyen belőjük a hangot. Aha, ilyen 4-es. Jobban néz ki, jobban néz ki. Áprilisi bónusz stream, szia X-Mix! For those of you who've been a part of the community for a while now, you know that on a yearly basis we kind of interact with different content creators. Így évente szoktak ilyesmit csinálni, hát igazából, ja, igaz, tavaly is volt egy. Bár akkor nem tartalomkészítőkkel csinálta, hanem fórumról szerzett kérdésekről. And they've compiled a really cool list of questions that I'm excited to answer with them today. I have not previewed these questions, so I heard that some of them might be fun. Some of them might be a little spicy. We'll see. But I would love to go around with each of you and have you guys introduce yourselves and your channels and your community and just kind of give a little introduction. Why don't we start with you, Simurg? Oh yeah, so my name's Simorg, and I am the host of the Ashes Pathfinders podcast, and ugye az Ashes Pathfinders-es. So that's pretty much. Actually, van egy weboldala is tényleg. Regularly, we're pretty stoked about Ashes. Yeah, I jump on and I listen to your guys' podcasts every now and then that you have with some of the guests, and vendégeket hív meg, beszélgetnek a játékról, mindenféle hasonló. Vagy lehet, hogy mi is fogunk majd csinálni, hogyha lesz kivel beszélgetni. We also have with us Mr. Richie SH. How you doing, buddy? I'm doing good. Richie. Neki nem ismerem, csak a YouTube videóiról néha, de szerintem német igazából, vagy nem tudom. Richie SH over on YouTube. I cover all sorts of Ashes of Creation news. I cover hírekről szokott csinálni videókat, meg hasonló. Every bit of information we possibly can. Hát meggondolom, X-Mix, meggondolom. Piece of morsel possible. And then we also have a regular, Chibi. our amazing, our one and only Chibi. How you doing? A pályájelfes. Thank you so much. Hogy hívják el avatárjával? I was getting sick last week during the live stream. I was actually igen, ugye múlt héten beteg volt. And I am almost out the other majdnem side. meggyógyult. This one was a doozy. De nem teljesen még, de majdnem. It was definitely a rough one, but I'm feeling much elég kemény volt, de most már sokkal jobban van. Tell us a little bit about your channel and what you do with Ashes.
So I am Egyébként a Csibibériek tök jó co-host pofák, of tök bírom Blown őket. Feather, which is a community-based kind of interview and opinion podcast, where we usually get to know our guest and also get to know the Ők is szoktak community's meghívni opinions on embereket, topics that the meg más community is generally tartalomkészítőket is, és talking about. beszélgetnek a játékról. So I have some of my Nem questions tudom, are kérdéseket kind of fognak in that feltenni, style. fogalmam sincs. Very cool. Well, I love the opportunity to kind of sit down with members of the community, especially you guys who have been following Ashes for such a long time. És ők már nagyon And régóta obviously, csinálják. there are Csibibériek, different szóval... tiers of content creators who kind of follow Ashes on and off, kind of bring updates to their communities. But you guys have been Kutyus, following for a very Netsuki, long time. You're very core, central members of the community, and you represent, kutyuli. I think, a cross section of followers and fans who have been relatively up to date with Ja, what vannak the olyan game is tartalomkészítők, intended akik to csak be, így the olykor philosophy of csinálnak a our játékról designs, valamit, and mint been here mondjuk from the a very beginning. Lézipeon, So most it's volt always egy good videója, meg because így pár when we do hónaponként csinál valamit. live streams Van, aki or rendszeresen, other Csibibériek például ugye types of rendszeresen, meg quote Szimurg is unquote rendszeresen, marketing meg ez events a where I Ricsi might gyerek do is interviews with content rendszeresen. creators and whatnot. De mondjuk Ricki. Sometimes those are done within the context of the new audience, right? Who might we be speaking to that has never heard of Ashes before? Ugye meg azt is mondja, hogy tartalmak többfélek lehetnek, lehet, hogy egyes dolgokat azoknak csinálnak az emberek, akiknek nincs sok fogalmuk a játékokról, vagy játékról, meg most találkoznak vele először, de most nem ez lesz a helyzet. Most én tapasztalt játékkövetők, nem mint akik játékot régóta követik, tehát lehet, hogy lesznek ilyen. Lehet, hogy ilyen érdemleges kérdéseket is hallunk majd. Azt mondja, köhögés tablettát szapogat, szóval... Oké, hogy ne köhögjön. I loved it. I thought it was great. Seeing the story arcs starting to come together is pretty cool. Tetszett nekik a múlt heti hivatalos stream, meg is hát Ricsi gyereknek tetszett. Azt hiszem, hogy Ricsi gyerek, jó? Ricsi, Sim, meg Csibi. A Sim. Ez lesz a nevük. To have seen what systems are associated with that. They got a little bit of a touch on it with the weathers and seasons, and now they get to see that both from a story arc perspective as well as how we intend to bemutatták Kárfinak az elejét, meg a történet szálaknak a működését. Hogyan hatnak a világra, meg az eventekre, meg hasonló. Aki nem látta, az esetleg azt meg tudja nézni a YouTube-on. Ó, ennek mi jöhet? One of my favorite things that I enjoyed lehet X-Mix, ez lehet benne. was these tall vertical dungeons. In Lineage, they had a really cool one called Kruma Tower that you got when you were like level 40-ish, and Tower of Insolence that you got when you were like a little bit endgame. And I really always enjoyed, going through those towers and the different rooms of that dungeon, competing and fighting for where most nagyjából elmondja, hogy mi volt, milyen élményei voltak régen ilyen instákban, és próbálják ugye ezt újraalkotni. Megkérdezte tőlük, hogy nekik is voltak ilyen élményeik más játékokban, amire nagyon emlékeznek. Ott egy csomót, hát ez nagyon sajnálok, nem. Küldje nekem postán, he? Itt szólsz? Szóval kérdéseket fognak feltenni, és igazából ezekre fog válaszolni. És ugye a kérdéseket, azokat a közösségüket oda nekik, szóval. My first question, and as I mentioned, these are gonna reflect kind of our TGF Tavern podcast theme. So my first question is a little bit of an icebreaker. What are the most challenging and most enjoyable things you have found about running akkor leadták előre a kérdéseket. With these in mind, what is your biggest lesson learned throughout the process? Mik a legnagyobb kihívások és a legjobb dolgok abban, hogy egy stúdiót vezet? És mi a legnagyobb lecke, amit megtanult eddig? For those of you who don't know my history, I started Intrepid with my husband John back in 2016, really. 2016-ban indították a céget, ugye a férjével, akkor vették fel az első embereket. It was December of 2016 december. Vagy 2015 december. Hát ez volt az első kérdés. Mix ez van? From a point of me as a player, I was kind of obsessed. Nem hat az a köhögés cukor.
MMOs, and I've been a huge MMO Abban fan indult for az a very egész, long hogy nem time. igazán I've volt played a lot of megelégedve MMOs. az elérhető MMO-kkal, és volt sok We had an pénze. Ezt opportunity nem mondta. with some of the talent here in San Diego De from volt egy lehetősége formerly Sony néhány Online Entertainment and some great emberrel MMO a korábbi franchises Sony that we built, Online-ból, a Sony Online to attract Entertainment-től. an audience of developers Gondolom who are valahogy going to be elkezdtek interested in beszélgetni, building the next best MMO és possible. így kitalálták, hogy akkor csinálják meg a legjobb And I MMO-t, ami didn't lehet. know much about Nem development is at the tudott time. I knew a semmit lot about gyakorlatilag a designs and systems játék because I had run my készítésről. own campaigns Dizájnról in arról D&D and igen, Pathfinder, mert and that's ugye what Ashes of Creation is szerepjátékos predicated on, is kampányokat what's built csinált off of régóta, is vagy csinál régóta. off of that campaign in Pathfinder. And so I had a very kind of understanding design-wise of these systems that I've experienced and were inspired from in Ugye other a MMOs rendszereket, amiket that I átélt ő have, is, meg amikkel have played dolgozott, in, and I azokat thought how cool it would be to azokról volt integrate fogalma, de úgy those magáról systems into konkrétan a comprehensive a and cohesive design játékkészítésről theory nem. around risk versus reward, and not everybody's a winner, and a little bit more of a throwback to more old school design. És inkább az ilyen old schoolos dizájnra mennek rá, vagy akart rámenni, mert ugye azt hiányolta. De sokat tanult eddig is, ahogy együtt dolgozott a fejlesztőkkel, meg sokat tanult tőlük, meg a tapasztalataiból. És nagyon-nagyon nehéz volt egyébként az egész folyamat. Rövid idő alatt kell sok mindent megtanulni. Nyilván nem lett belőle játékfejlesztő, de azért van fogalma róla. És a legjobb az volt, hogy figyelte, hogy hogyan fejlődik meg, változik a csapata. Mire gondolsz, hogy ez mi? Szonta. Ja, hogy először ugye pár tucat embere lett, aztán 50 plusz, aztán 100 plusz, aztán 150 plusz. Chatten. Mi a T-publicos? A timer? Hát ez az egy reklámom, igen. Szeretnél pólót, akkor nézz rá esetleg. Csinálok ilyen pólót dizájnokat, de nincs sok. Mi az, hogy mi miért? Nem értem. Nem értem, Szanta, hogy mi miért. That is something that is a sight to behold. The second most exciting thing I think for me has persze, mint olyan sokan vennének pólót tőlem, te X-Mix. Szerinted? I get a taste of this on a Reddit, I get a taste of this on the forums, or through different YouTube channels and Twitter, and mindenhol sok helyről kap visszajelzéseket, ugye a fórumokról, a YouTube-ról, a Twitterről, mindenhonnan, és ugye szeret beszélgetni a játékosokkal, de igazából az is tök jó volt, amikor elment a valamelyik PAX-re. Hiszem, hány volt? 3-4 éve volt az egyik PAX-on. Each person's different what speaks to them, right? Because we're all eclectic and have our own backgrounds and pasts and experiences that we want to tudod beszélgetni személyesen a játékosokkal. So, ez is nagyon jó volt. What that common ground is between us as gamers, that was fun to experience and see people with just literal excitement, an opportunity to kind of chat with them, play Magic with them, play board games, and hang out after the events. That was a super fun thing for me. What has been the most challenging? Hát, ez a dolga. Legnagyobb kihívás. Obviously, the most challenging thing for me was learning everything I needed to learn. Ugye az volt, hogy meg kell tanulnia sok mindent rövid idő alatt. If I were to give another answer on the challenging aspect from a development Úgyhogy mit perspective, csinálta háttérben? it's integrating, I feel, this transparent process with the creative and development side. Meg az sem volt egyszerű, hogy ezt a transzparens fejlesztést beépítsék így magába a konkrét munkába. Mert ugye a kívülállók nem nagyon látják, hogy hogyan készül pontosan a játék, általában ebben nem látunk bele. És
Ugye sokaknak szokatlan, hogy ezt mondjuk így megmutatják, és ugye félreértik sokan egy-két dolgot, hát ezt tudjuk. This has no VFX, this has no sound design, this has no polished animation, this has nothing. And I'm not talking about what you guys see because we take that up to close to a shippable quality. But when you see it in a very bare bones setting, it can be Ugye általában csak magát a kész terméket látják az emberek, és itt most némi képzelőre van szükség ahhoz, hogy elképzelhet, hogy most nincs rajta se effekt, se animáció, se semmi, úgyhogy fog kinézni a végén. Nézzük a kutyát. Nézzük a kutyát. Sok a kihívás, de sok a jó dolog is. Az ő első kérdése az, hogy milyen zónák lesznek az Alpha 2-ben, és hogyan lehet őket a Riverlands-hez hasonlítani, amit ugye már láttunk, és mennyire vannak már készen. Lesz több zóna, de nem mindegyik lesz kész, amire indul az Alpha 2. Folyamatosan kerülnek majd bele a részek. Hát ezt eddig is tudtuk mondjuk. Elment a kutya. Lesz a Riverlands, a Badlands, a sivatag, trópusi rész, egy kis erdős rész, egy hegyek egy része, lesz tundra is, ilyen jeges rész. Meg ugye némi tengeri rész is. Nyilván. Nem jó, nem használ neki az a köhögéscukor. Elment a kutya. Hát X-Mix kell a képzelőerő. Ja, mi kell ahhoz, hogy kész legyen egy zóna, ugye kell maga a terület, a növényzet, az érdekes helyek, a quest hubokat össze kell kötni, akkor az élőlények, kell tenni a spawnokat, meg a questeket, az erőforrásokat, amit gyűjtögetni lehet. Amikor ezek kész vannak, akkor van kész egy zóna. Hangokat, zenéket, minden. Ugye különböző csapatok dolgoznak a zónákon, ugye először magát a környezetet csinálják, meg utána meg a többi. És így folyamatosan dolgoznak rajtuk. Who's Ben and Jason and Jeremy kind of work with them on that front, and then once those kind of areas are set up and the POIs get blocked out, that's when narrative teams start assigning quest locations, quest markers, and setting those up while nodes is kind of a környezet, akkor bejönnek a story, az írók, berakják a quest hubokat, meg a fontos részeket, területeket, érdekes pontokat. Ugye különböző állapotban vannak a zónák, attól függően, hogy éppen kidolgozott rajtuk utoljára. We bring the zones that are intended to launch with somewhere between like a 60 to 70% de az indulásra, az Alpha 2 indulására azokat a zónákat, amiket így az elején beleraknak, ilyen 60-70%-os készültségre hozzák. Amikor indítani akarják az Alpha 2-t, és akkor a többit meg úgy folyamatosan rakják bele. Nagy kis lore-cuc, hogyan kötődik a karakterünk lelke más síkokhoz, vagy esetleg istenek avatárjaihoz. Hát így ez nem fog sokat beszélni, mert lore-ról nem beszél, csak nagyon ritkán. But okay, so to understand what the mortal coil is, what we call the mortal coil, there is some base metaphysical understanding that's required of kind of the universe of Ashes of Creation, or quote unquote universes, I suppose.
And at the crux of each is this concept of the flow of essence, the river of essence. Ugye az egész, minden, a játék univerzumában mindenek a közepén ez az eszencia áll. Minden, ami lehet, az valamilyen formában az eszenciából származik. You know, in the original kind of Ashes of Creation Pathfinder campaign that I had built long ago. És az első eredeti kampányban, amiből mégis kiindul a játék, már régen csinált, ilyen Pathfinderes kampányt csinált, és abból indult a játék ötlete igazából. Abban voltak különböző síkok, amik magában az univerzumon belül vannak. Volt étes sík, meg isteni sík, meg egyebek. És az eszencia az átfolyik a különböző síkokon, mint egy folyó, és minél magasabb sík, magasabb szintű sík, annál közelebb van az eszencia forrásához, és így erősebben megjelennek a mágikus elemek. So I'm sorry, let me make sure I'm touching on the right point in the question. Can you re-ask the question just one more time for me? Sure, yes. Oh, I see it actually on the screen. Okay, sorry. No, Ja, látjuk. Okay, got it. So, when the divine races were created by the pantheon of gods, they were created for a particular purpose. Ugye az istenek azok különböző célokból hozták létre a fajokat, és azt akarták ugye megfigyelni, hogy ezek a halandó lények hogyan fognak viszonyulni az eszenciához, meg hogyan élnek vele. And one of the ways that the divine races were created in order to interact with the essence was through the use of a mortal coil. And that mortal coil was malleable. Your soul was malleable. It could change to és ehhez ilyen formálható dolgot hoztak létre, amiből megcsinálták az eredeti fajokat, és ugye ezt határozza meg, hogy milyen mágiát tudod használni, és ahogy fejlődött a karakter, és hát a lelke, mondjuk, egyre több dolgot tudott, és egyre több eszenciát tudott, hogy fért hozzá, meg egyre jobban tudta használni az eszenciát. In that sense, when you have the story of the original ancients, the predecessor race to the divine races, és ugye voltak ezek az ősi istenek, akik a halandó fajok előtt voltak, és ők arra használták az eszenciát, hogy rontást csináljanak. Pusztításra születünk. Te nem vagy ancient, úgyhogy nem. Te már utánuk jöttél. Ezek az ősi lények voltak arra, akik hát nem arra születtek, csak azt csináltak. Hát ők rontásra használják az eszenciát. As your base character, as your core archetype continually learns and manifests, tehát, hogy a karakterünk tanul a világban, ahogy használja az eszenciát, egyre jobban formálódik ez a formálható része, hogy a céljának megfeleljen. Ugye mivel az eszencia olyan, mint egy folyó, hogyha hozzáér ehhez a halandó dologhoz, az végig rezonál a folyón. Ezért fontos, hogy ezért fontos a lelkek feletti háború, úgymond. Megiszod. Ja, beszéltünk az avatárokról múltkor az istenek, volt rá egy kérdés, hogy a karakterünk nem lehet isteni avatár. Úgyhogy, ja, az nem. Nyilvánvalóan a Főnix az egy avatár. Ezek lehetnek ilyen mitikus lények, meg hasonlók, de ugye a karakterünk az nem lesz isteni avatár sosem, akkor se, hogyha felfejlődik egy vallásban. My next question is, Istenül will the Alpha 2 map include any portion of the eastern continent? Lesz a keleti kontinens az Alpha 2-ben. Igen, valamikor, de nem a megjelenéskor valószínűleg, vagy hát az induláskor valószínűleg.
keleti kontinens It is az... not required for us to begin testing. Let's just say that. Ja, abból nem nagyon So sokat látok. if it makes it by the time we want to launch Alpha 2, Ugye az nem szükséges ahhoz, hogy el tudja kezdeni ezt a tesztelést, de hogyha készen lesz az indulásra, akkor berakják, ha nem, akkor majd folyamatosan így később kerül bele. Amikor megnövelték a térképet, akkor megnőtt az Underrealm-nek a mérete is, vagy még mindig olyan 100 négyzetkilométer? Az nem nagyon nőtt meg. Lesznek plusz részei az eredetihez képest, de nem sokkal, tehát nem akkora a méretnövekedés, mint a fenti térképnél. De az Underrealm-nek az a szerepe, hogy ilyen alternatív utat adjon a különböző részek között, de ugye hát nyilván nem lehet vele mindenhova eljutni. That can exist for players to utilize as necessary. And so in that sense, even though the size of the map grew, meg hát ugye ott laknak a túlnárok, vagy onnan jönnek a túlnárok. Similar, right? They're designed for a particular player count as a conjunction between different zones. And so the Underrealm, in order to facilitate that alternate path idea, did not have to increase in size too much. Ja, hogy ehhez nem kellett, hogy különösebben megnőnie, hogy be tudja tölteni ezt az alternatív útvonal szerepet. Sokat emlegette a mérföldköveket. Tudhatunk arról valamit, hogy mik ezek a különböző mérföldkövek? Anélkül, hogy különböző dátumokat adna meg, vagy nem? Szerintem belsős mérföldkövek nem fog megosztani. Ugye egy mérföldkő teljesítéséhez sok dolgot el kell végezni. Egy belsőre. Milestones consist of multiple sprints worth of work, right? And these sprints are kind of small increments of time that a particular development team might work towards a goal, completing a feature, or content pass that's necessary. Ugye a mérföldkövek különböző ilyen időszakaszokra vannak felosztva, amikor különböző feladatokat végeznek a csapatok arra, hogy ahhoz, hogy elérjék a mérföldkövet. Platform and engineering to design and concept to combat iteration and counter design, through model creation and VFX and our tools adjustments and iteration, and environment build-outs and everything that goes into making. Fogja megmondani, hogy mik pontosan a mérföldkövek, azt tuti fix. Involved in this concentrated and cooperative effort to achieve a particular milestone. Now. Csak ugye az összes csapat így együtt dolgozik, a munkáját összerakja ahhoz, hogy teljesíten az a mérföldköv. És akkor ugye a hivatalos streameken mutatják meg ezeknek a mérföldköveknek az eredményeit. Hát valamit mond, de... in the community get insight into what was a part of this particular milestone. Tehát amiket mutogatnak, az mind a különböző mérföldköveknek az elemei. Live streams, you're getting insight, I think, into what's part of our internal scope. Now, obviously, we don't share our internal milestones because nyilván nem osztják meg, most mondja, hogy nem osztják meg a belső mérföldköveket, mert ugye változhatnak. Egy ilyen agile development, vagy agile fejlesztési rendszert használnak. Ugye lehetővé teszi, hogy változtassanak a feladatok fontosságán. Hasonló. Beítassanak teszteket, ha kell. Undiscovered work, or we develop tech debt. Like there are reasons why those milestones change. The scope and or objectives of a particular milestone might change from sprint to sprint, ever so slightly. But the goals are always what we're aiming to achieve. And stay consistent. So we don't share those because it is a very agile, fluid environment where particular objectives of a milestone might be relatively fluid. And going back to the Underrealm,
will there be larger bodies of water like oceans, Lesznek-e lakes, or rivers óceánok, in the tavak és Underrealm? folyók And az if so, Underrealmben? will we be able to use És boats hogyha or igen, ships to akkor navigate használhatók-e them? rajtuk a hajóink? There will absolutely be underrealm lakes and rivers. Lesznek folyók és tavak Those will be locations and very az important Underrealmben, ones vagy ez a for föld alatti rész, unique material goods like certain types of fish. és ott lesznek that players will be egyedi able to go alapanyagok, down and fish például with, különböző but there típusú will not halak, be the use of boats and vehicles within the water vehicles. de nem lehet to majd be underwater. használni At az least not Underrealmben a for launch. hajókat. Vagy legalábbis a megjelenéskor nem. All right. If everything goes relatively smoothly, how long are you anticipating Oh. Alpha 2 to run for? And if it Jaj, goes longer nem than már. anticipated, how do Nem you tudod, continue to ez keep nagyon nem players tudja and the akkor. viewers interested for that long without feeling the burnout Az of Alpha seeing all the 2-ből lesz a content? tesztszerver, ez a megjelenésig fog futni. Ember, Well, hát Alpha na, 2 milyen will not kérdés be ez? content Azt complete, kérdezi, that's hogy the first thing. milyen hosszúra tervezik az Alpha The 2-t, other és thing hogyha is, tovább fut, when mint talking ahogy about kind of tervezték, akkor burnout, hogyan I think that's akadályozzák meg, hogy something that we kiégjenek a adapt to during tesztelők, the testing period. We kind of observe how players de are ez buying a on kérdés to maga értelmetlen. the particular testing that's available. If we need to consolidate that testing, if we need to wipe that testing. We talk about Lesznek the length wipe-ok, of Alpha 2. Alpha 2 is intended lesznek to exist változások, up until launch. There's going to be different testing periods lesznek that we will tesztelő be szakaszok, releasing either new content amikor ugye locations or új tartalmakat zones raknak bele, or systems that we want vagy to új have players kind rendszereket, of focus in on. amiket éppen meg kell In nézni. those situations, if we're having, participation drought because of the length of Alpha 2, we can set them up in a more focused setting. We can even incentivize that. We can offer És hogyha esetleg testing to akkor éppen potentially nem tesztelnek annyian, akkor használhatok ilyen new testers as fókuszáltabb well. teszt It's felületet. important to note that Alpha Tehát 2 például and az our Alpha 1-ben is alphas csináltak olyat, are hogy not lezárták what a traditional alphas a have térképet, been csak that egy many zónára players lehetett menni, és akkor experienced, ott tudtuk csinálni, amiket which lehet, vagy are kellett, vagy amit lehetett. usually completed games that are being ported over or moved over into a new region for publishing És ugye akkor nyilván ott purposes. meg volt a And they're szükséges selling népsűrűség, access mert to mindenki ott alpha volt. as at a higher price point of exclusivity in order to start off that product launch with a bang in the new territory. That's what traditionally players in Western audiences are accustomed to, are these Eastern ported over MMOs and their quote unquote alphas, which are really just stress tests environments for Ugye most is megemlíti, hogy ugye server. az emberek Ours are hozzászoktak very ahhoz, hogy az much ilyen keleti MMO-knak az traditional alphas. alfája, az And what that igazából ilyen means is stresszteszt, the game is not complete. ugye The kész a game játék, és csak is in áthozzák a nyugatra, very és core igazából functionality tesztelik perspective. a fordítást, meg Alpha a 2 will be a szerveket, bit aztán more than csá. that, obviously, Tehát than Alpha 1 ez was, egy as we normál saw, alfa Alpha 1 saw teszt, ez just is, the mint az basics, Alpha the 1 core functionality of volt, the game. mert ugye ez nem egy kész játék, ez most készül. Nodes collect experience and threshold and having some service buildings you could build and character Úgyhogy ehhez progression nem and mindenki skills van and abilities hozzászokva. and dungeons and bosses and monsters and some basic crafting and questing. Like that was that was Alpha 1. Now that was a large environment. It was 64 plus square kilometers, I think, of space. But Alpha 2 is a much more fleshed out Ugye az Alpha version 2 of sokkal what Ashes of Creation összetettebb is. lesz, mint az So Alpha in that sense, 1 it's volt, still important to keep in mind it is not a finished product. de még mindig nem, There's ugye still a nyilván lot of messze stuff lesz a to be kész done. játéktól. But this is an opportunity for us again to touch point with the community and say, okay, De ez megint egy these lehetőség particular lesz arra, systems, on hogy, these particular content hogy passes, a on these játékosokkal particular közösen dolgozzanak egy-két gameplay dolgon. features and loops like combat and whatnot, how do you want to see changes? And then we validate what those És changes akkor ugye majd mindig desires várják a are against visszajelzéseket what our megint arra, intended hogy list of deliverables already are. milyen Ensure that változtatásokat there's one-to-one szeretnénk parallelism látni, és akkor there. And then if there are megvitatják, things that we megnézik, didn't see, we evaluate based off of próbálják feedback esetleg, from players if we should incorporate them or iterate upon the existing designs. ha éppen olyan. Hopefully that answered your question. All right, so this one's about the cosmetic store and freeholds. When are we going to get answers on the point Mikor regarding kapunk what the választ arra, cosmetic skins hogy correlate to on freeholds, as hogyan it's been quite some time működnek now a, since people have been waiting for an answer on that. Yeah, so the majority of freeholdokkal cosmetic kapcsolatos freehold skinekre, skins, the hogyan vast működnek. majority of them are used for the home. A And to legtöbb give you freeholdos an skin az example a and házra idea of vonatkozik, how a amint a freehold is partitioned, lakóházra úgymond. freehold serves kind of three main purposes. Ugye a freeholdoknak First and három szerepük foremost van. is as a location for your home.
Az egyik And ugye so because az of a that, of course, lakóház a portion of the idézőjelben, freehold is dedicated to a home building. tehát az egyik része az maga And a you házad. cannot fill that space Tehát with azt arra a helyre workshops nem and or tudod processing stations, nem tudsz berakni mást, az arra való. other than to place a home there. The home offers a lot of things, and the reasons why it's a core element of freeholds Ugye nyilván ez az egyik is alapfunkciója a because of freeholdnak. storage capability. Legyen egy házad, legyen tárolóhelyed benne, meg ilyenek. Kulc, nem jó az a köhögös gyógyszer. Furniture allotment and placement. Furniture interacts very closely with Meg ugye processing. bútorokat tudsz berakni, meg hasonló. Normál ház. As, the crop rotations that exist around the particular housing building. The other portion of the Másik freehold is része dedicated to workshops and az these ilyen processing műhelyeknek, stations, meg ilyen essentially. feldolgozó And állomásoknak van. processing stations are of course a necessary component of Tehát mondjuk taking neked te ilyen olyan gatherable, crafter vagy, és akkor az ahhoz usable, crafted vonatkozó goods, workbenchet essentially, lerakhatod ott. to fulfill, Tehát ez gyakorlatilag ilyen necessities craftolós required in order rész. to make, Ez is ismerős más And játékból, so például az the Elder Scrolls majority Online-ból of is. cosmetics that are out there from our pre-order packages are dedicated to that freehold housing slot. Now, És a legtöbb some skin, amit are adnak, used for amit the meg lehet tenni, workstations. az ugye And it is the magára a intent that házra our vonatkozik. designs facilitate multiple applicable cosmetics skins to those workstations as well as De to van the house. egy-kettő, So you'll see amelyik freeholds that a have the house applied házra cosmetic is, and meg some a with the workshopra is ráhúzható. workstations applied. Why is Van, it amelyik taking so meg a long to provide workshopra clarification? húzható So, rá. the unique thing about the freehold approach in design is that there's a lot of testing that needs to be done around that. Ugye And in Alpha nyilván 2, sokat we kell will tesztelni have ezt a dolgot. we will have our freeholds available to test. And while we have the designs in place for how processing interacts, for gathering, and how processing feeds the crafting stations, some of that stuff might change. The allotment of buildings És that ugye can be placed on megvan, the hogy freehold, kigondolták, hogy if the hogyan buildings működik a get placed on the gyűjtögetés, freehold, whether or feldolgozás, not we even kraftolás. scrap the idea of Ugye ezek dedicating a itt portion of közben the freehold towards the változhatnak. house. And because of that, because of the design limbo that's still pending our testing environment in Alpha 2, we've not wanted to kind of give definitive Ezért nem akarták így véglegesre behúzni, hogy hogyan működnek, meg hogyan lesznek ráhúzva a skinek a freeholdos elemekre, mert hát ha változik útközben még maga az egész rendszer. And then also having the ability to apply the skins to some of the workstations as well. There is going to be a limited allotment of how many workstations you can have stood up at any given time. Ugye annak lesz egy határa, hogy hány ilyen workbenchet húzhatsz fel. De hogy jelenik meg? Ez például tök jó kérdés volt, ezt egy csomóan akarták tudni. Lesz olyan rész is, ami nem fog túlmenni a teszteken, és majd kitalálnak érte mást. Is that we don't really market our pre-order packages. We don't market our cosmetics. Igazából nem igazán reklámozzák a csomagokat abból a szempontból, hogy idejét azt mondja, hogy ne vegyen senki, aki nem akarja kifejezetten támogatni a játékot. Ugye nem is kell venni csomagot ahhoz, hogy aki játszana a játékkal, vagy ne kerüljön hátrányba, mert hogy a csomagok nem adnak semmilyen előnyt. Meg ugye a teszt területek nem arra vannak, hogy a játékosok jól érezzék magukat benne. Gyakorlatilag dolgozol nekik, és még fizetsz is érte, hogyha veszel egy csomagot valamilyen teszttel, vagy hozzáférsz valamilyen teszthez. Úgyhogy it is perfectly acceptable and desired that players who are cautious or questioning whether or not aki óvatos, vagy vannak kérdései a játékkal kapcsolatban, vagy fenntartásai, azok csak várjanak, nézzék, hogy mi történik, vagy ne nézzék, hogy majd 3 hónap múlva jöjjenek vissza, vagy később.
then by all means, do not participate that. There are plenty of Nem games akarsz that are tesztelni, out akkor ne there that tesztelj. do things differently. We're very upfront Semmi about how nem, we want to semmi hátrány nem operate fog with érni. regards to no pay to win, Van no egy pay skin, to amit arra tudsz convenience. rakni, amire való. You know, our cosmetics are Hát mindent arra available tudod if rakni, players amire, want to participate. They like amire collecting those való things, végül that's is. fine. And they are part of building the world, right? These cosmetics get Hát vagy used as 3 év part of múlva, akár. NPCs, they get used as part of unique buildings around different points of interest. You know, they're already in line of production in order to build the world of Ashes. They're just also available as part of the cosmetic pre-order purchases as well. So hopefully that answers your question. I'm going to actually go ahead and elaborate on the freehold. What happens if you have a freehold and a world event happens in the area? We know that some events can affect buildings. Can it also affect Itt your történik, freehold? hogyha van egy freeholdod és van egy world event The way területen, that vagy events környéken, work tudjuk, hogy is néhány event az there's a hat az certain number épületekre, of de ez hathat-e world a freeholdra is? conditions that can serve as predicates for whether or not an event, the event manager and the event system, which Clayton has done a great amount of work on whether or not these predicates satisfy the requirements in order to initiate Ugye an event. minden world eventnek van Those egy events have előfeltétele, objectives. és Some of ezeknek those vannak objectives might be centralized at points of interest. Some of the feltételeik, objectives might be centralized at a particular node. Some of és those events might be egyes ilyen dolgok predicated a on a különböző particular nódokhoz objective that's kötődnek, just randomly mások meg spawned csak out in így the world in véletlenszerűen order to kind feltűnnek of valahol. create player activity and engagement and soft friction between players, right? The events do not target personal belongings, Személyes which means that your freehold is essentially tárgyakat a nem, personal belonging, right? It is nem a céloznak be ezek az certificate of eventek, deed meg, in which meg you események, own, szóval in which you ugye a have freehold is személyes constructed tárgynak számít necessary requirements in idézőjelben, order to tehát stand up any elég nem particular hat building rá. on that freehold. So in that sense, we don't want to create an event that targets you. Tehát nem akarnak olyan eventet létrehozni, ami konkrétan téged támad gyakorlatilag. Engage and incentivize your community. And there are a lot of different communities in the aspect of Ashes of Creation. Remember, we're a non-faction based game, which means we have to create a lot of micro communities. We have to create a lot of quote unquote Ugye, mivel nincsenek frakciók a játékban, and the reason we create those pseudo factions, különböző ilyen like I choose csoportokat which kell node I'm a part of, létrehozniuk, I choose ami which social organization I'm a part of, I choose which religion I'm a part of, I choose which dungeon I choose to go and, you know, az alapján, hogy mit tudom én, melyik vallás követi a karaktered, vagy melyik instába megy, vagy hasonló. Is because we create complementary systems that incentivize soft friction between those communities. Right? A különböző csoportok között vannak feszültségek. That helps to facilitate the soft friction between communities. So we don't want to focus them on an individual player. We want to focus them on the micro communities. Tehát az ilyen események nem az egyes játékosokra, hanem az ilyen közösségekre, meg csoportokra fókuszálnak. Right. How do you go about designing some of the more old school systems such as XP debt, minimal fast travel, and open world raiding that have really gone away for the most part in modern MMOs? And how do you design them to be accepted again by a new generation of gamers? Implementálni az ilyen régebbi rendszereket, mint ugye az XP-vesztés, az, hogy nincsen gyorsutazás, meg nyílt terület, világos rédelés van, még ugye idején már nem nagyon emeli az MMO-knak, hogy az új generációs játékosok ezeket elfogadják, és játszanak a játékkal. When looking at the reasoning behind why some of those old systems existed, ugye miért voltak ezek a dolgok? Miért léteztek? Az egyik ugye az volt, hogy nagyobb kockázatért nagyobb jutalom jár. XP debt, minimal fast travel, and open world rating. Experience debt is a cost of failure. Ugye az XP vesztés az akkor kapod, hogyha hibáztál valamit. Ha megöl egy szörny, mert rosszul álltam hozzá, vagy a tervem rossz volt, ez az XP vesztés annak az ára, hogy rosszul döntöttem. Az, hogy nem nagyon van gyorsutazás, az azért van, mert ugye számít, hogy hol vagy a térképen. És az idő, amit ráfordítasz az utazásra, annak az ára, hogy fontos az, hogy hol vagy.
annak van konkurenciád, ami nyomást gyakorol rád, és ettől jobban fogsz teljesíteni. Tehát van oka annak, hogy miért akarok sikerrel járni. Az egyik az, hogy ugye megkapd a jutalmat, másik az, hogy elkerüld ezt a veszteséget, például az XP vesztést. A modern MMO-k eléggé rossz helyzetben vannak. Ez egyébként igaz. Csak 3 nagy problémáik van főleg. The existing primary franchises of MMOs today, the big ones out there. Ez igaz, hogy a nagy nevek, a WoW, a GV2, a GV, meg a BDO, meg stb. Ilyen közösségi gravitációs kutat alkottak. Ugye az MMO-knak egy fontos része a közösségi tartalom. Because of the retention ability for that particular MMO to keep a customer returning. And it's because of these social environments, the guild structures, the cooperative questing environments, content completion that incentivizes people to work with one another to create friends, online friendships and environments. Barátokat találsz. That is not the typical genre. That is not the, FIFA sporting genre. That's not the first-person shooter genre as much. It is not you can jump into those session-based games as a solo player real easy and just kind of dip out when you're done and see your individual performance. From a MMO perspective, those existing franchises have a strong social gravity well. And so games when they launched to compete with those elindul egy játék, ami a már meglévő MMO-kkal akar versenyezni, azok el akarták távolítani ezeket a nehézségeket. Hogy nehézségekbe ütköznek a játékosok, és ugye minden alkalom, amikor nehézségekbe ütközik valaki, akkor az egy lehetőség arra, hogy otthagyja a játékot, és hát ugye féltek a fejlesztők, és ezért egyre ilyen... Right? And so that creates an investment for the player that's more long term. But some of the perspective of the new modern MMOs that have launched is we need to make our money back, right? And we ugye a legtöbb új MMO-nak az volt a célkitűzése, hogy először szedjük vissza a pénzt, amit ráköltöttünk, disassociate with the game at the taste of failure. És így ezt nem engedhették meg, hogy a játékosok ott hagyják a játékot azért, mert hogy mondjuk megbüntették őket idézőjelben, hogyha rosszul döntöttek, és ugye elveszítettek valamit. Tehát ugye ellátják őket mindenféle csili-vili ajándékkal, megölted a trash mobokat, akkor az egész világ ugrál, hogy juhu! Right? It is a bad experience. Ugye ez nem túl jó. Margaret's gonna kill me. Okay, regardless, it is a trash experience. It does not feel good. Káromkodik élőadásban. Margaret meg fog idni. It feels good to lose sometimes. Ugye néha szükség van arra, hogy veszítsünk. Kérdezzük azt, hogy milyen a veszteség. Meg azt, hogyha nem nyertünk. Ahhoz, hogy végül is, amikor nyerünk, akkor az jó érzés legyen. De ugye a modern MMO-k arra vannak húzva, hogy mindig nyerjél valamit, tehát igazából ezt így elveszítették. I apologize if there's anybody who's not accustomed to that language. But regardless, that is one of the reasons why I think modern MMOs moved away. A couple other reasons, of course, why is there's a lot of content that those older MMOs had the opportunity to kind of release. Ugye a régi MMO-knak sok tartalmuk van, ami évek alatt így felgyűlt. That is another reason.
I think it's important that a new generation of MMO gamers have not had the opportunity to experience it before. There is Az új generációs MMO játékosok nagy része nem is tapasztalta meg, hogy milyenek ezek a régi típusú rendszerek. Graphics don't make a game. Ugye egy játék nem azért jó, mert jól néz ki, de a grafika segített abban, hogy megfogja a közönséget. And I think this is standard third reason of why older MMOs don't see a lot of new player acquisition from younger generations jumping in, is because their graphics just aren't up to par with some of the other games that are now being made in genres that it's much easier and faster to make new games. Régi MMO-kba azért nem jönnek annyira új játékosok, mert hogy nem néznek ki olyan jól. And not a lot of studios are willing to commit to that amount of time or that money. But the reward can be oh so sweet for those studios. And I'm glad we're seeing now in today's age a little bit more of an embrace for new MMORPG development. Thank goodness we get some new life there. I think that there is going to be a golden opportunity for us. Szerintem például a grafika nem csinál, tehát nem attól lesz, hogy játék, hogy jól néz ki. A grafika segíthet abban, hogy az új játékosokat szerezzenek. We have seen the golden cohort continue to age. Now we're in our mid-30s to near 40s, some of us, right? I think we're the golden cohort of that MMORPG genre. And I think nagyjából az ő korosztálya, ugye mi korosztályunk ez aki az MMO-kon nőtt fel igazából. És akkor ugye jön majd az új generáció, akik már akár az Ashes-en nőhetnek fel. És sose találkoztak mondjuk a WoW-val. És nem tapasztalták meg, hogy milyen volt, amikor elindult egy ilyen nagy játék. Especially one with next generation graphics and some intense player agency driven systems. I think that's super cool, and I think that's going to be something that's going to be a sight to az Ashes-en részt vehetnek egy ilyen nagyszabású játékban, ami ráadásul jól is néz ki, meg jó rendszere is vannak. Whatever, mature. Yeah, I only laughed because it resonated, Steven, but moving on. For this one, wanted to address some concerns around combat becoming more action-focused or builder-spender. Maybe less of a hybrid felé fejlődik a harcrendszer. current scope for the combat system that and has. Ha eltérnek az eredeti céloktól vagy ötlettől, akkor if so, how? Vagy hogyan? I wouldn't say that we've deviated. Azt mondja, nem tértek el. I would say that we've iterated. Kicsit módosítottak rajta. Okay, so to reiterate what the current scope for our combat system is a hybrid between tab and action. Ugye, hibrid a tab meg az akcióharc között, a targetes meg az akcióharc között. Action contains a lot of player. Ugye az akcióharc az olyan, hogy sok ilyen játékos képességén múló lövést tartalmaz, vagy ütést tartalmaz. Célozni kell, időben kell megnyomni dolgokat, folyamatos, mozgalmas. Obviously one of the staple, components of action combat is a reticle. To differentiate. Ugye van egy célkereszt. Some of us have played tab targeted games. Sokan játszottak tab-targetes játékokkal. Emphasize those elements as well. Amiben szintén vannak hasonló elemek. Templated targeted AoEs, right? Line attacks. Those types of abilities exist in tab target games as well. What we're trying to do vannak akcióharcszerű képességek tab-targetes MMO-kban is. Csak valamilyen szinten össze akarják hozni a kettőt. A játékos döntheti el, hogy melyik típusra fejleszti a karakterét inkább. We've changed a little bit about how we approach that over the course of the last several years based off of player feedback. We did some APOC testing around like really core
action combat, and we did some testing around. Ja, sok teszt volt már erre az apokban, ugye az akcióharcra, az alfa egyben meg a... Hát ott főleg a tabosra. Ja, ott kaptak visszajelzéseket. So, you know, right now we have a really talented strike team on the combat side and on the encounter side. Nagyon tehetséges csapat dolgozik a that are harcon. making significant progress, I think, in Jelentős moving forward with haladást combat érnek el designs a around Ashes of Creation. You've a seen a harc little bit of terén. this in the tank demonstration. Némi And while elemét it's ennek not quite láttuk there a tanknál, yet, it is getting closer to there. And de még nem this mérték is el azt, amit akarnak. probably one of the Csak haladnak most felé. subtle driven components of development is combat, because it's the most tactile, because it's the most interfaced with, because it is something you're constantly experiencing. Szinte az egyik legfontosabb eleme a something that a lot of different people have a lot of different thoughts on, because there's a lot of different games out there that do combat differently, and that's meg ugye az egyik, amin a legtöbbet gondolkodnak a játékosok is, mert ugye rengeteg játék van, és általában ezekben különbözik a harcrendszer. Ugye vajon melyikbe illik bele az Ashes-nek a harcrendszere? We will continue to iterate on combat until it is in a place addig fogják javítgatni a harcot, this may not be my particular amíg combat, but this combat is good. Amíg elmérik azt a szintet, hogy rá lehet mondani, hogy ez nem biztos az a harcrendszer, amit én imádok, de ez egy jó harcrendszer. But also keeping you guys informed and up to date as we continually iterate on combat. Hey, Wolfarior. All right, my next question is on the character creator. When might we expect to see a new iteration of the character creator? Has the team been concentrating mikor láthatjuk a karakterkészítő új verzióját? That we have already seen, or integrating more races with a similar degree of polish? Több faj. The character creator is currently scheduled in this milestone. Jelenlegi mérföldkőben van benne a up to speed with the most recent additions of our szerepel a mostani mérföldkőben, és ugye bele kell rakniuk a legfrissebb fajokat. Ugye most mutatták a női törpét, meg a vélónokat például. Those might not be worked on this milestone. They might not be worked on until next milestone. But I would say, in anticipation for Alpha 2, you will expect to see that the character creator és az Alpha 2-re használható, működő és tesztelhető karakterkészítő lesz. Nyilván nem lesz benne minden, de az Alpha 2-nek a része lesz, hogy ugye ezt is teszteljük, de akkor nem adják korábban, erre nem kérdeznek rá? In response to player feedback on core systems. For example, if there's a huge outcry at launch to have more instance dungeons and raids, is that something you would address, or are you standing firm on the more open world aspect of it? Well, let's see here. So, to first answer that question, mennyire veszik majd figyelembe a játékosok véleményét az ilyen alaprendszerek tekintetében? Például, hogyha nagyon sokan követelik, hogy legyen több insta, mármint ami nem open world, akkor ezt figyelembe veszik, vagy továbbra is ragaszkodnak arhoz, hogy ilyen nyíltvilágú dolgok vannak főleg. That it is a sustainable and profitable venture for us to create that core. De nyilván az egy cél, hogy olyan játékot csinálnak, ami elég sok játékost bevonza ahhoz, hogy fenntartható, meg nyereséges legyen a dolog. Right? That is why we interface with. That is the reason that we want to collect player feedback. És pont azért gyűjtik be a visszajelzéseket, hogy ezt meg tudják csinálni. De hogyha túl sok mindenen változtatnak emiatt, akkor az egész játék elveszíti a jellegét. És gyakorlatilag ez 10-ből 10-szer bukta, hogyha teljesen így a játékosok után mennek.
meg kell határozni egy ilyen közösségi csomópontot, amire szeretnének hatni, és akkor ahhoz a közösséghez építik a játékot, és akkor ahhoz ragaszkodni kell. An executive or that come from a monetization guy and they say, hey, this made a lot of money over here, let's make some money over here, right? That is when you start running into the problems. That is when you start running into the identity crisis. És ugye elkezdenénk kapkodni erre meg arra, hogy jó, hát ez jó lenne, mert abban sok a pénz, meg minden, akkor jönnek a problémák. But as I said, the subtleties of implementation, the iterative portions of a particular feature or system, those are where player feedback matter. And I'm going to tell you, it's a difficult job parsing through feedback. It is a very nehéz munka végignézni a visszajelzéseket, kiszűrni közülük azokat, amiket érdemes megfontolni. On the community side, and not a lot of teams invest money into community teams this early on, and as és nem sok fejlesztő csapat fordít pénzt arra, hogy ilyen korai szakaszban emberek foglalkozzanak a játékosok visszajelzéseivel. Otherwise it would be a very difficult thing. So with server quests that can only be done once and that begin certain events in the game, how will this affect future expansions if two servers don't follow the same major quest paths? That's a good question. So obviously, when hogyan hatnak majd a DLC-k, a kiegészítők arra, hogy ugye egyes szerver questeket csak egyszer lehet megcsinálni, és ezek különböző eventeket indítanak el a játékban. És mi lesz, hogyha két különböző szerver különböző utat követ, és ugye kijön a kiegészítő? Ideas of a particular story arc. So for example, if little Timmy dies at the end of one particular story arc, there might be 5 or 6 different ways he could die, depending on visszarakják az ilyen általános kiinduló pontra dolgokat. But when we refer back to little Timmy dying versus living in a future expansion, we don't need to get granular in how little Timmy died. Tehát például meghal egy NPC, akkor mondjuk meghalhat 5 féleképpen, de a DLC-ben nem kell belemenni abba, hogy hogyan halt meg, tehát minden szerveren meghalhat máshogy, csak annyit kell mondani a DLC-ben, hogy meghalt. Tehát igaz, hogy minden szerveren máshogy lehet, de attól még az alap ugyanaz, az a lényeg, hogy az NPC meghalt. És akkor az szerepelhet így a kiegészítőben. But the core aspect of these story arcs is to kind of create that unique aspect of player-driven storylines within a particular expansion or launch, and then do our best to call back to them as we release future expansions and redefine particularly those areas. My question is in regards to character level and artisan level. We know that currently they are two separate things. That being said, what prevents a player from staying level 1 and partying up with a level 50 player to then gather level 50 resources in the high zones? Mutat vissza a játékost attól, hogy egyes szint maradjon, és összejön egy 50 szintű játékossal, és utána 50 szintű erőforrásokat gyűjtsön egy magas szintű zónában. Within a particular profession for that gatherable resource. És így bárki, aki megöli a level 1-eset, egy csomó corruption kap, hát level 50-esként megölti a level 1-eset. Ugye a magasabb szintű, és értem ezt a kérdést, ilyen nem lesz. De ahhoz, hogy egy magas szintű cuccot kiszedjen, ahhoz mesterszintű akárminek kell lenned, az meg nem lehet level 1-esen, érted? Ugye questlányokból érhető el egy csomó ilyen, nyilván meg felfejlődsz.
So that's going to be a predicate for me to achieve a certain level in order to complete some of these quest lines and achieve that master Ez mondjuk status. beleillik a te So you will aggodalmaidba, likely not X-Mix. see the ability of a level 1 alt character having the access to high level Tehát egy level mineral 1-es mining alt or any other karakter type of gathering az nem out fog there. hozzáférni a magas That's one thing szintű to prevent it. alapanyagokhoz sehol. And then the other thing is, let's see here again. Nem tudja kiszedni, mert nincsen master szintű akármilyen. Anyone who wants to take these resources who kills the gatherer will get a large amount of corruption. But the truth of the matter is, if you're killing a gatherer, right, it is going to be entirely possible that a level 30 or 35 person might achieve the rank of master miner and be out in the level 50 areas mining that gatherable. And to a degree, whoever wants to kill them is going to suffer the consequences of a larger amount of corruption gained because of the disparity in level between that character's adventuring level and the character who killed them. And that's part of the disincentivization of the corruption system. And that's part of the novelty of player agency within a particular system like the artisanship one, where maybe my first focus as a player is to level up my master mining profession. Lehet, hogy valaki úgy akarja csinálni a karakterét, hogy a lehető leggyorsabban felhúzza a kraftos szakmáját. És ugye így ez mellett így fejlődni fog a normál szintje is. Az XP miatt, ugye vagy? Tehát ugye nem csak harccal lehet fejlődni, meg questekkel, hanem kraftolással is. Oh, and yes, you guys can't hear this, but we just heard a very lovely Margaret talking to us. So we were like awkwardly silent there for a second. Margaret was talking to us. It's noon, but I'm fine with, continuing kind of this questions if you guys want to keep going a little bit. Yeah. No. Yeah, I'm down. I'm enjoying it. All right. Will there be any perks to leveling an alt once you have a character max level to make the Ezek a perkek arra, hogy altot húzzál fel, ha már van egy maxos szintű karaktered, hogy lesz ilyen szintezős felszerelés, vagy minden karakter az nulláról indul. Minden karakter nulláról indul. De lesznek ilyen fiók szintű dolgok, amik például, hogy megoszthatja a craftolós helyet az altokkal. Ugye a bútorokat használhatja. Ugyanaz a fiókon lévő alt karakter. However, at the same time, there should not be like experience boosters. De ilyen XP boosterek, meg felgyorsítják a karakter fejlődését, ilyenek nem lesznek. So if they wanted to give them the best gear set for each particular level grade, they, players could do that, but that I think is normal. That's what most alt creating characters lehetsz nekik jobb felszerelést a piacon, ha akarsz, vagy csinálhatsz, ha akarsz, de ugyanúgy fog fejlődni, nem lesz ennek ilyen XP boostok az altoknak, meg ilyesmi. Az jó. Kutyus, viszont a kutyus. Alright, so the next question that we've got is going to be regarding the class composition. Klasszok összetétele. Design revolving around the Holy Trinity. Okay. Yeah, if that is the case, where does a non-healing support mi a szerepe egy nem healős support klassznak? És hogyan lesznek az ilyen játékosok fontosak a játékban? Tehát egy olyan support karakter, ami nem heal-el. Non-healing support classes fall into that mix. Generally, you see, in my experience, most non-healing support classes fall into between the hybrid of support to tank or support to DPS, right? Ja, a nem healelős support karakterek általában ilyen részben tankok, részben DPS-ek például. Például a Bard. And is a very
integral component to maximizing a particular group or archetype's ability to perform through the use of their supportive and buff-oriented abilities. As we've talked in the past, many of these are support Tehát, hogy például a based on bárd, az proximity. Some of them are support based felboostolja, on vagy target buffs. felbuffolja. We're going to be following the format of abilities that adhere to Azok így jobban tudnak dances, teljesíteni. songs, and stories when it Tehát relates fontos to the szerepe van. bard and the scope of their particular ability sets. Each of those provide a certain type of benefit to other characters within Ja, proximity. például a bárdoknak lehetnek ilyen dalaik, vagy táncék, vagy bármi, és mindegyik más buffot adhat. Old school Trinity design is that no party is complete without the non-healing support class. Tehát nincs olyan csapat, ami teljes anélkül, hogy ne legyen benne egy ilyen nem healelős support karakter. Gyengébb az a csapat, ahol nincsen ilyen. And you'll be able to perform as Például. that class in either a DPS or tank oriented, and perhaps even Tehát nem lesz olyan, hogy kell tank, healer, meg 4 DPS, aztán vagy 2 tank, 2 healer, 4 DPS, és a többi meg nem érdekes, mert kell a többi is. Különben gyengébb a csapatod. My next question goes back into the Alpha 2. Do you plan on introducing it all in a steadily compounding way, only adding new features or content, or in a cyclical manner, so certain systems are turned on and off to test, while others are iterated upon and alternately cycled out? Az Alpha 2-be folyamatosan kerülnek majd bele az új dolgok, vagy pedig ilyen ciklikus rendszer lesz, hogy egyes dolgokat bekapcsolnak, kikapcsolnak, ilyesmi. Azok mind a kettő egyszerre. So, you'll see drops where we update Alpha 2 and want a lot of focus around one particular system. And in order to make sure that we are seeing that level of interaction, we might disable certain systems or take them down to be iterated upon. The benefit of being in a dolgoztatnak rendszereken, és akkor azokat kikapcsolják ideiglenesen, vagy bevezetnek valami újat, és akkor a többit kikapcsolják, vagy visszakapcsolják. Is predicated on an amount of work done within some number of sprints, gets tested internally, QA-wise, lesznek belső tesztek is nyilván, and then gets promoted out to a production environment. Those will tend to be larger drops for Alpha 2. Meg lesznek olyan dolgok is, amik nagyobb kötekben, a csomagban kerülnek be. Entirely new different areas, entirely teljes új területek, of narrative content vagy and POIs. Story tartalmak. That is going to adhere to kind of what our development schedule and tehát az nyilván ugye folyamatosan fent van. All right. Ki kell fújni az orra. Dialogue choices have any impact on the quests in regards to how NPCs respond to you, or is the overall lesznek-e bármilyen hatással a questekre a bárbeszédeknek? Impact on the quest or regards how they respond to you, or the overall outcome of that quest, or is it more of just a role-playing perspective without any major vagy ez csak egy ilyen lepjátékos elem a fontos befolyás nélkül? Lesz hatása. Both with the response of the NPC, it might also serve as lesz hatás az NPC választára is. If there are certain paths chosen within the dialogue tree, meg különböző más rendszereken is hathat. Tehát bekapcsolhat különböző mellékszálakat, vagy éppen nem kapcsolja be. The dialogue trees are not meaningless. They're meant to ez ugye fontosak a párbeszédek. Nem csak így tök mindegy, hogy mit kattingatsz, hanem attól is függ, hogy mi lesz elérhető például. In the last developer live stream, you had mentioned blood magic is an illegal vérmágia magic, az illegális. So we've seen elemental a legutolsó stream szerint. But will players be able to wield blood magic? Használhatunk-e majd vérmágiát, és milyen különböző mágiai iskolák lesznek elérhetőek? So first, when we say that blood magic is illegal, right? We're talking about in the context of a normal everyday player who's a citizen of Vera having come. Vérmágia illegális abban a tekintetben, hogy egy normál karakter, egy normál tagja a világnak, guidance from nation governments and or node governments, right? To be a good upstanding citizen of egy rendes polgár idézőjelben.
Az nem the foglalkozik ability to vérmágiával. wield blood magic might be seen in some storylines. De We'll see. különböző sztori szálakban That is előkerülhet az, hogy left to the vérmágiát players to használ. experience and discover. Gunmágia. Those types of choices might have De ez ugye ramifications döntésekre on your múlik, character, és ezeknek lehetnek rossz and/or hatásai is például. ramifications within storylines. There are a lot of different schools of magic. Többfajta mágiai In iskola fact, van. We haven't released our style guide for like Még VFX and nem whatnot, but mondták meg, hogy de when we talk about, how do we create a blood corruption setting? Well, what is the associated colors? What's the shape language of blood magic? This flowing river, you saw some of them in the VFX of the zone, and in Carfin you saw the mist in the deep ja, a red vérmágia megjelent például ugye múltkor saturation. Karfinban az a Each of the vérköd, meg a environments and vérfolyó magics például. and what we create has an associated style guide that includes color wheels and palettes És minden across different típusú mágiának van egy influences, ilyen whether it be, színskálája, meg megjelenési transformation, summoning dolgai. magic, arcane magic, elemental magic, blood corruption, regular corruption, chaos, electricity. There's a Elementális whole mágia, bunch of influences that exist across ilyen the player ősi abilities, mágia, but also across vérmágia, the environments normál and the POIs, rontásos mágia, and unique to each of káosz the cultures mágia. that require defined style guides És associated with mindegyiknek them. különböző stílusa, meg a So that's színskálája, kind meg of we have a lot of different schools of magic that megjelenése. we have in the game. Hát gammagiát nem mondott. And whether players will be able to wield blood magic is kind of up to the different storylines you all explore. Hát az, hogy lesz-e a karakterednek vérmágiája, az a Going back to sztoritól Alpha függ, 2, hogy melyiket do melyiken you haladsz. plan on introducing all of the primary archetypes before adding the secondary archetype systems Ha az into Alpha the 2 test? elindul, először Additionally, berakják once az the összes secondary archetype system is elsődleges added, klasszt, will you want to test it mielőtt with only berakják a a few másodlagosokat classes at a is, time, or release all illetve classes hogyha available egy at the point in development? másodlagos klassz bekerül, So we may akkor release a limited scope az összes of klasszal the secondary olyan archetype elérhető, selection tesztelhető and the lesz, vagy csak augmentation párra. system, without having all of the base archetypes released in order to test some things. In addition, it's more than likely that we'll be releasing secondary selections one at a time or a few at a time, as opposed to waiting until all are kind of ready to be released for testing. Nem biztos, hogy So tehát that a we másodlagosokat így egyesével is collect bevezethetik majd. appropriate information from playtesters in as fast a Azt hiszem az alapkarszokra meg azt mondta, hogy azokat meg egyben, ugye mindegyiknek meg kell lenni arra, amire indul az Alpha 2. Concerns on players eventually discovering a meta server build with nodes due to players heading to specific nodes and regions because they find that attól, content hogy more enjoyable? And if so, how would you go about getting players to shift around játékosok the world to break up felfedeznek the egy ilyen meta? meta szerver felépítést nódokkal, és az azt eredményezi, hogy különböző nódokhoz mennek a játékosoknak különböző régiókba, mert ott jobb a tartalom. Taking into account player activity to manifest És akkor minden different szerveren story ez arcs lesz. and or world states is based off of population, start location, heat mapping of player movement and activity. Ugye a szerver felépítése vagy kinézete az sok dologtól függ. That almost ensures Minden jó kimarad. very different outcomes from a world state És perspective. nagyjából biztosítva van, hogy minden szerver Now, máshogy if fog players kinézni. had a concerted effort De hogyha így összefognak in a order to játékosok, elicit similar world building hogy hasonló achievements, világokat érjenek el, it és hát might be hasonló szervereket, possible for them akkor to do akár so in lehetséges is very lehet, bespoke de areas, like standing bizonyos up a node in a területeken. particular zone. But that's the first level of interaction when Ez it csak az comes első to szintje deciding what annak, content hogy, trickles out of these POIs, hogy eldöntse a rendszer, hogy milyen tartalom fog megjelenni. supporting structures in the world, change the zones. It's not just one level deep. When that node gets manifest, És ez nem csak it egy has a szintű relationship döntéseken múlik, with other nodes. hanem sokkal Some of ilyen those elágazó, meg relationships get mélyebb told through dolog. the vassal system, some get told through reputation, some get told through, particular initiatives that a node might undertake.
And not everything that happens in the world is predicated on a node reaching a certain level. That's one predicate system. There's a whole bunch of predicates that are Nem minden múlik a sprinkled szervereken throughout azon, hogy different milyen layers of szinten vannak a content, nódok, mások is, and más that ilyen need to be trigger achieved cuccok is in order vannak. to elicit a response from the server or from the server Kell a puska. entity. Hát, ez szerintem So nem I'm megy. not too concerned with reaching a Hát annyira nem quote-unquote tart attól, hogy meta ez egy ilyen across meta servers. szerver I think it's going to be possible and expected felépítés. that players in certain areas will yield similar outcomes to things, and that's okay. That's cool. Esetleg I think egyes it's régióban interesting lehet when players have a hasonlóság, concerted de effort across server teljes to interact egészében with nem one hiszem. another, Nem hiszik. learn from their actions, mistakes, successes, and effectuate that on the server they're on. That's interesting. But I don't believe we'll see a metaform. I think that the intricacies are too great when it comes to how predicates are formed in order to elicit world state changes. So we haven't talked about the Tolnar recently. The tonar! Túlnárok. Who do you consider to be the true natives or traditional people of A Vera? túlnárok lesznek-e az Should we igazi be benszülöttek seen as Verrel? foreigners trying to colonize Vera, or would the Tolnar view us differently than Úgy that? látnak-e minket, mint idegeneket, akik kolonizálni akarják Verrelt, vagy How do I want máshogy? to say this? So, I think when we talk about Szia, Ibor! the Tolnar, Egyik se. and we're talking about how will the Én csak fordítom, amit Tolnar mondod, nagyjából. perceive their ancestors, the children of their ancestors returning Ugye a túlnárok úgy veszik, hogy to Vera. I think az őseik majority of the disposition is going to unokái be, jönnek vissza, these are the descendants of those responsible for the tragedy that befell. tehát azoknak az utódai, akik felelősek azért, hogy ez az apokalipszis megtörtént. Ma nem lesz atomik harc, majd ha leszek holnap, nem biztos, vagy majd to those who are coming new. I think that's normal. legközelebb. I think that's expected. I think that creates an interesting tension. És ugye, tehát nem biztos, hogy a túlnárok szeretni fognak minket annyira, ha nem túlnárok vagyunk. To some of the stories that might be told in interfacing between the Tolnar cultures and those of the returning descendants. Érdekes kulturális feszültségeket okozhat a túlnárok meg a visszatérők között. How advanced is going to be the system of hiring and customizing laborers on your freehold? Ugyan, mennyire fejlett ez az a rendszer, ahogy felbérelhetünk munkaerőt a freeholdunkba. Lejük őket. De mindenkit megtámadt. I think there's going to be different tiers and costs De associated mindenkit megtámadt. With higher level assistance on the freehold. But the same is true for mercenaries that nodes can hire or castles can Ugye ez vonatkozik a zsoldosokra is, amiket a nódok felbérelhetnek, vagy a karavánok. Like you have a very base functioning level of mercenaries with set of equipment and ez egy ilyen alapszintű zsoldos. That are possible at a fundamental level. And then as you upgrade the node's barracks, as you might upgrade, excuse me, you might achieve certain relics that you gain or enact certain policies that allow you to dial up the stats of those mercenaries. The same thing is true for the NPCs that can exist on freeholds. Tehát, hogy fejlődnek a zsoldosok is, hogy fejlődik a nód. Dedicated to service buildings that relate to artisanship. And that might be one of the reasons why it's beneficial to own a freehold in one particular node versus another is based off of ugye a nódok fejlődése hat a freeholdra is. Így ezért lehet hasznosabb egy nódnál szerezni freeholdot, mint egy másiknál. Mindenkitől még egy kérdés. Nice. You spoke in the last stream about how eventually Intrepid would hold off on Unreal Engine updates until post-launch. Ja, beszélt arról, hogy a múltkor, hogy you're considering to upgrade to 5.2, is that something you're planning on doing? And if egy idő után ugye megállnak majd a motorfejlesztéssel. You know, we're nowhere near az close to 5.2-essel stopping mit?
our continued tesztek updates majd. with Epic, with Unreal. Azt mondja, hogy még nem tartanak ott, hogy teljesen megálljanak a 5.2 is on the frissítésekkel. radar. We might even skip, we might wait to do, you know, based off of the next iteration, 5.21 or 5.3. Hát, hogy várnak It just a kind of depends. az We have a 5.2.1-ig. technical team Hát még that annyira ez nem sürgős. evaluates what's on the horizon. De ugye mindig with felmérik, updates hogy from milyen Epic, lehetőségeket ad on az új. Unreal, Ezt and ugye we mondtuk kind múltkor of is. make that Milyen decision lehetőségeket ad az based új off of verzió, the és akkor team's eldöntik, hogy needs az kell for nekik, vagy particular nem. features that might be being released in the future. But usually we want to give Epic the opportunity to release the first version of a particular major update, and then go with the Akkor pro általában ugye version mindig of that. megvárják az első Just from a safekeeping perspective. finomítását az update-eknek, és akkor azt Alright, so rakják are be. there any mechanics or Attog a systems lába. that you Hát, wanted to add to the game but haven't because you wanted mindig to rugdalózik ensure szerintem. that your development schedule stays on track? And if so, what are they? Oh yeah, what are they? There's a lot. Lesznek olyan, vagy vannak olyan dolgok, amiket szívesen látott volna a játékban, de nem álltak neki, mert hogy akkor túl sokáig tartana a fejlesztés. Hogyne, rengeteg. Csomó ötletük van, ami majd THC-kre jó lesz, egy kiegészítőkre. Generally our MO when it comes to great ideas. I mean, because, you know, the reality is as we continue to go through features, we develop those features, we test those features and iterate on those features, a lot of new ideas and opportunities come about for the Ez team to think engedhetetlen, about, hogy ahogy wouldn't it be great if this feature kipróbálják a actually did this dolgokat, and új ötleteik interacted lesznek, with és akkor another feature over here that did this. azt is berakhatnák, de hát In nyilván some itt is meg kell húzni a situations we'll határt. evaluate and determine whether or not, you know, that type of interaction is really necessary to demonstrate Meg is what the nézik core azt is, loop of hogy a particular egyes system might be ötletek trying azok to demonstrate, mindenképpen and we'll make the szükségesek-e. change as necessary. Ha esetleg But in igen, the akkor azt majority of megcsinálják, de cases, we try to stay cognizant alapvetően of, hey, észnél vannak, here's és our MVP necessary list of core integrated systems megvannak in azok order a to dolgok, achieve the amiket identity of the el game kell that we're érniük looking ahhoz, for hogy and jó the legyen core az gameplay indulás. loops that we A want többi players to meg az experience. ilyen kiegészítő anyag, meg And hasonló. we work towards that end from a launch perspective, and anything that's added that sounds good or we want to incorporate, we throw it into the expansion bucket, right? There's an opportunity for us to, you know, we need stuff obviously for us to expand upon and for us to continue development post-launch. Ugye So nyilván that's kell anyag generally a our MO with kiegészítőkre regards is. to new Hát ugye ideas sok and ötletek stuff. van, szóval azokra sincsen gond. Lesz az is bőven. Okay. Na? Given Következő? that you said that these story arcs are kind of like a Ó, lesznek-e module szerepjátékos that get modulok, placed amik a into the world, játékra épülnek? do you plan Hoho. to sell or release your Ashes of Creation themed TTRPG module for other DMs to use? Vagy az a modul, amire épül a játék? You know, there's a lot of things I want to do. Sok dolgon, amit meg szeretne csinálni. Utána indult a játék. One is of course a module Az egyik az that's nyilván set egy in the world of szerepjátékos Ashes of modul. Creation. Yes, I would love to release a throwback to the Kutyuli. original campaign. It's very different from where Ashes of Creation is today. Eléggé különbözik attól, But I ahogy a think játék áll. there's a lot of overlap between De gamers sok who az enjoy átfedés. tabletop RPGs Vagyis sok and az átfedés MMOs az and, RPG-ző you know, játékosok, meg az one of the MMO-zó benefits of játékosok telling a között. story through different Nyilván. venues, mediums, and systems is that you reach a broader audience because not all of us De like így the same szélesebb things. közösséget is elérhetnek. And I think the story of Ashes is a rich one. Meg ugye elég gazdag And történet because van of a that, telling játéknak. it through multiple mediums is definitely a desire. Úgyhogy több From a board game módon is. perspective, I'm a huge board game nerd. I love playing. Ugye van a board games. társas A lot of játék, us in amin the office dolgoznak. do. Nagyon szereti a társas I would love játékokat. to tell the story of Ashes through a board game as well. I would love to tell the story of Ashes through a RTS. I would love to tell Meg it egy through LTS-t is. film and television. LTS is szívesen There's a lot látna. of ways I think that the story can be told. It doesn't all have to be focused Sok around the módon turn el to lehet era. mondani egy There's a történetet. lot of different opportunities across the many thousands of years of timeline that Vera's existed that we can tell the story, and even other aspects of that. So, yeah, to answer your question, Úgyhogy the ezt desire is szeretne yes, ilyet, de post majd meglátjuk, our hogy flagship product mármint launch, hogyha which is nyilván a legfontosabb, hát mint a megjelenés után esetleg. All right. How exactly does the constellation system work? You've stated that it'll be very relevant to the system, such Hogy as működnek a narrative and powering csillagképek? abilities and items and gathering relics, but how do Azt they mondták tie ugye, into hogy these nagyon systems fontosak lesznek exactly? a történet szempontjából,
erősíthetnek képességeket, vagy tárgyakat, de hogyan kapcsolódnak ezekhez a rendszerekhez? Certain conditions will yield certain constellations being available to pursue, discover, and achieve. And they span the realm of interfacing across adventuring level, artisanship, node, relics, policies. Like there's a lot of different things that constellations can touch because at its essence, it is a predicate system. Now, once players have achieved identifying a certain location that yields a constellation, hogyha a játékosok elértek egy területet, ahol látszik egy csillagkép, és meg is vannak a feltételei, hogy látszódjon, akkor például elindulhat egy új storyline, vagy és ugye ez hathat több játékosra, például, hogy valaki felfedezi, és akkor itt egy pár száz játékos hirtelen megkapja, itt egy világ lesz. Nem, ezek a csillagképek, amiket látni, meg lehet találni. Volt az éjszakás nappalos videóban. De ahhoz, hogy lássuk a csillagképeket, különböző feltételeket kell teljesíteni. Lehet, hogy csak jó helyen kell felnézni, de lehet, hogy sokkal több dolgot kell, meg kell ölni valami boszt, vagy valahányszor meg kell ölni valami boszt, vagy meg kell szerezni valami tárgyat, ami elküld bizonyos helyekre, vagy hasonló. How do we manifest a particular constellation? The intent here is to provide an immersive system that keeps the player in the world and allows olyan rendszert csinálnak, ami így beszippant a játék világából. Immersiveness to yield a result that's unique. And that I think is a fun, egyedi jutalmat ad. compelling interaction. Szerintem ez szórakoztató. Was that our last question? Igen, mindig kérdezett We hármat. have one final question. Utolsó kérdés. What do we got? Nincs utolsó kérdés. Közben beszél hozzájuk a csaj, csak azt nem halljuk. Mi a legnagyobb akadály, ami megadályozza, hogy készen legyenek az Alpha 2 indulására? I think right now it's content production. Tartalomkészítés. Our obstacle is the sheer size and complexity of our systems, of course. The necessary time for our teams to complete the content to fill those systems. A rendszerek megtöltésére való tartalmak. From playtesting those particular loops is compelling and indicative of accurate player responses and player activity. Ugye ahhoz, hogy rendesen tesztelhessék a rendszereket, ahhoz kell aktivitás a játékosoktól, meg részvétel, és az meg ugye a tartalom kell. Tudnál párt kérdezni? Hát még sok kérdés lehetne persze. And you know that is a moving point. We're going right now. We have on paper in our production schedule of what that needs to be. But as we approach the end of milestones and or sprints and we do our reflect process, we get to re-articulate where that point lives, because each of those is a touch point. Meg tudják határozni, hogy pontosan hol is állnak benne. Ez egy nagy játék, amint úgy értem, hogy nagy méretű játék lesz. Sok tartalommal. Az induláskor is már. Olyan sok tartalmat kell legyártani ahhoz, hogy lehessen tesztelni. Nagyon tehetséges a csapat. Szerintem jó döntés volt ez a transzparens fejlesztés. And the truth of the matter is that all of us want to play the game. Ugye mindenki játszani akar a játékról.
Ők is. Even if it's just Alpha 2. Még akár az Alpha 2-vel is, csak... So, Kuc. you know, our focus is to continue down the path of production and completing what's necessary for us to have a successful Alpha 2 test. Megcsinálják azokat a dolgokat, amik egy sikeres Alpha 2-höz kellene. És semmi sem fogja felgyorsítani ezt a dolgot úgy, hogy megmódosítsa, hogy hogyan állnak hozzá ehhez. Ugye, türelem, rózsát terem. And I think that being a part of the journey is beneficial both to the project and to you guys as players. But ultimately, our focus will remain on the obstacle of producing the necessary content for us to achieve a meaningful test period with Alpha 2. Yay! We did it! Thank you and content. Me? Content plug. Content plug. Me? Me? Yes. Guys, is that Margaret in the back? I like that. Here's a content plug. Guys, I want to thank each of you for joining me today. Obviously, you guys represent a very core audience section of the Ashes of Creation community. People have been following the project mit lehet még volna más kérdezni? Mondta, hogy ide nem lesz Alpha 2, szóval dátumot kérdezni teljesen értelmetlen. Ide nem lesz, vagy jövőre. Hopefully, the questions that you asked today, I think ja, hogy ne beszéljen többet a tartalomról. Nem tudom, ez a content plug mit akar jelenteni. Hát valaki tudja, írja meg kommentbe. I always enjoy chatting with fellow MMO lovers and members of our community, of course, about sometimes I can get a little overly passionate, I apologize about that as well. But vagy az valami rendszer, amit használnak ehhez a négy kamerás képhez, nem tudom. I love each of you guys to just kind of give a quick reminder to our audience of where they can find you guys and your communities, and yeah. I'm Chibi Bree. I'm from the Golden Feather Tavern, and you Most can megint find us bemutatkoznak. anywhere/TGF Tavern. So Twitch, YouTube, etc. And you can find me over on YouTube. Mindenhol a TGF Tavern alatt vannak. Meg a Ricsi, SH, YouTube-on. With myself or any of the Pathfinders, just go to asheshq.com or az asheshq.com. Pathfinder podcast is out, or you can catch me on my own channel on YouTube. Asheshq. Not YouTube, but Twitch. Van neki Twitch csatornája, meg YouTube csatornája is. Awesome. Well, from everybody here that joined me today and all of you out in the audience, thank you very much for coming and being a part of this. We love and appreciate our community at Ashes of Creation, and your guys' participation makes this game a better game. So with that being said, we will see you again at the end of this month when we showcase the new mage update. És most azt mondja, hogy a mage lesz a hónap végén, akkor nem a close boss, nem a mage. Majd meglátjuk. Bye everyone! Hello! Bye y'all. Na. No, ez volt a kérdezősdi. Hát például a freeholdos skines kérdés, az kifejezetten jó volt. Hogy hogyan lehet majd, vagy mitől függ az, hogy mire lehet ráhúzni, az fontos kérdés volt. Már lennék rájuk iratkozó leírat. Jó, hogy nem vagy mi. No. Mindenesetre köszi, hogy itt voltatok, és akkor hát eléggé nehéz volt ezt fordítani így azonnal. Azért remélem voltak, tehát remélem lehetett érteni, hogy mit akarok mondani. Aztán holnap felrakom majd a YouTube-ra. Lehet szép volt, X-mi. Csak azért is iratkozz fel, hogy le tudjál iratkozni. Úgyhogy holnap ugye szombat, nem biztos, hogy leszek, majd meglátjuk. Ha leszek, akkor Atomic Heart lesz, vasárnap pedig ha lesz D&D, akkor az lesz, ha nem lesz, akkor meg Atomic Heart lesz akkor is. Hétfőn pedig, hát még meglátom, hogy lesz hétfőn. Jó, úgyhogy köszi szépen még egyszer, hogy itt voltatok, és akkor további kellemes estét, sziasztok!